A rendőrségi törvény ajánlása alapján újjászerveztük a Bűnmegelőzési és Közbiztonsági Bizottságot, ami nem egy önkormányzati bizottság, de a szakma képviselőit és a politikai résztvevőket is tartalmazó bizottság, amely a közbiztonság és a közrend érdekében szakmai munkát végez, és véleményezi mindazokat a javaslatokat, előterjesztéseket, amelyek a közbiztonság javítása érdekében születnek. A Bűnmegelőzési és Közbiztonsági Bizottság, mint szakmai működik Zuglóban. Azok a személyek vesznek részt a bizottság munkájában, akik valamilyen módon részt vesznek a közrend, a bűnmegelőzés kerületi fenntartásában, így hát a rendőrkapitányság képviselője, a polgárőrség kerületőrség képviselője, a közbiztonságért felelős alpolgármester, aki elnököl és egyébként a bizottságot, képviselők és egyéb delegált személyek. Ilyenkor ezeken a gyűléseken, ami havi szinten van, ha jól tudom, az aktuális éppen abban a hónapban történt beavatkozásokról szoktak beszámolók lenni. Informális beszámoló lesz, hiszen az igazi beszámolót azt már az önkormányzati ülésen fogom megtartani, a kerületnek a tavalyi évét bűnügyi szempontból és közbiztonsági szempontból értékelve. Itt most a bizottságon ezt fogjuk előzetesen megvitatni. Nyilvánvalóan ez nem egy hivatalos beszámoló, ez inkább egy informális megbeszélés. Megnézzük a speciális bűnelkövetéseknek a tendenciáját, hol mennyit követtek el, a polgárőrök hány óra szolgálatot láttak el, milyen területeken a kerületőrök mennyi időt töltöttek az utcán, és ezt mivel töltötték el. Tehát kifejezetten szakmai kérdésekkel foglalkozunk. Változatlan minőségben fogjuk tudni szolgálni az zuglóiakat a közbiztonság védelme területén is.